terével. Nem tudtam, hogy elkezdődött bánni. Én menjél visszafele, én nem értek kuláét. Ti szóljam már neki! Arma, gyere! Már mindjárt a dolog. Figyelj, tudod. Sérni. Ricsi tesztő. Megszor tanár hívni. Jó. Megy fel, lesz. Ez is a teje. Hol a végány? Tiszta. Helyszíne. Foglaljon helyet, el a véranyag. Foglaljon helyet, nyugodtan ide. Választatok kettő. Jó, írjátok már, na! Még ennyien nem voltunk, Geci! Sikerült van, bassza meg. Hú, majd nálad van hűrösen, tudom. Még jönnek, és még jönnek! Jó, a pucra nem számít. Hát ugye vége a hétnek, és mint már a harmadik alkalommal van az, hogy egy felolvasó eset tartunk. Ma Lukács evangélista, szavaz vagy először. Aztán pedig Zsoltáros Dávid király szavait. Nem vicces. Komolyan már! Csönd, Dani! Na mi van, Günti? Nehéz. Tudom. Meglepítjünk, mint királylítet. Van tojás is. Ráló lesság. Komolyan. Meglátogat minket a felkelő szín. Felkelő film. Gábor! Egyszer már. Jó, ez így. Meglátogat minket. Hogy világítson azoknak, akik sötétségben és a halál árnyékában laknak, hogy ráigazítsa lábukat a békesség útjára. Lukács evangélista szavaival olvasok. Mély drága, te szereted Istenem, árnyad árnyékában menekülnek az emberek. Dúslakodnak házad bűségében, örömöt árasztasz rájuk, mint patakot, mert nálad van az élet forrása, a te világosságod által látunk világosságot. Zsoltáros Dávid király. Igen. Igen, már oda lett adva. Igen, igen. Köszönjük a közösségre.